Azoknak, akiknek sose volt evészavaruk, ismeretlen lehet a mentális éhség fogalma. Nekem is az volt egyébként, mint evészavaros embernek, fogalmam sem volt róla, hogy ez létezik. Azt gondoltam, hogy megőrültem, hogy függő vagyok, büntettem magamat emiatt, hogy folyamatosan csak a kaja járt az eszem. Azt tudjuk már, hogy ugye a korlátozás okozhatja a túlevést egyértelműen, és hogy ugye nem követsz el bűnt, ha olyan ételeket kívánsz meg, amiket nem eszel. Egyébként megint ott van ugye a Word, és azt nézem. Hát én már a gondolattól is szégyeltem magam, pedig nem követtem el semmi bűnt. És mégis másra se tudtam gondolni, csak a kajára. A mentális éhség még a legintimebb pillanatokat is át tudja szőni. A legszebb, a legnyugodtabbakat is. Például, hogyha a természetben vagy, akkor is eszedbe juthat, hogy majd ha hazamész, akkor ezt és ezt fogod enni. Folyton beúszik a képbe. Én arra gondoltam, hogy még talán a saját, mit tudom én, esküvőmön, názutamon, ha lesz, se tudnék úgy viselkedni, hogy ne járjon ez a fejemben, hogy mikor mennyit eszem, mikor kell ledolgoznom. Hogyha mégis egy kicsit elengedem magam, tudom, hogy eljön az utolsó napja a csalónapoknak, és akkor utána megint vissza kell térni, ugye, a korlátozó életmódba. Na de a mentális éhség. Amíg Kajla videóit el nem kezdtem nézni, nem tudtam, hogy mi az. Azt se tudtam, hogy ez is egyébként egy teljesen legitim éhség. Nem az a korgógyomros éhség, hanem másfajta éhség, ami akkor is tarthat még, amikor már jól laktál. Az járt a fejemben, hogyan ússzam meg a napot evés nélkül, tehát folyamatosan az evésen járt az eszem. Hiába nem ettem. Ez a mentális éhség. Nagyon hosszú időt éltem így már. A munkában sokszor megengedhettem magamnak, hogyha lekötött a munka, volt meló, akkor persze nem kellett ezzel foglalkozni. Ugye ügyfélszolgálaton dolgoztam 1,5 évig, előtte otthonról dolgoztam, és annyi meló volt, hogy gyakran órákon át csak gépeltem, és tulajdonképpen felhasználtam ezt elterelésnek. És legalább pénzt kerestem, ugye. Először ettem reggelit, ebédet, vacsorát, aztán már csak reggelit és vacsorát, aztán már csak rendesen vacsorát. Ha nem tudtam magam lekötni valahogy, akkor a mentális éhség persze felerősödött, lásd szabadnapokon. Ekkor a sporttal kötöttem le magam, hiszen enni nem tudsz futás közben, ugye? Ja? Hogy van, hogy 60 kilométer közben is kellene enni? Én anélkül is kivírtam. Jó, ettem ilyen kis porokat, ilyen magnéziumot, meg ittam ilyen satot, ami persze segített egy kicsit, de én lustának éreztem magam, hogyha a szervezetem esetleg megéhezett egy ilyen hosszú futás közben, meg ilyen haszontalannak. Ha nem a kajára gondoltam, akkor is a kajára gondoltam, mert recepteket írogattam ki magamnak, készítettem egy tök jó receptes könyvet, tele van receptekkel, ennek amúgy örülök, tehát ez hasznos volt, vagy videókat néztem kajákkal kapcsolatosan, ugye így jutottam el Stefanihoz is, és olyan csalónapjait néztem néha, vagy azt néztem, hogy merre fogok futni, ez mind a munkahelyen, mert azért volt sok szabadidőm, és ezeket lehetett nézni. Hát így már a futás is mentális éhséggel lett egyenlő. Szabályozni akartam a gondolataimat, ezért jött az időszakos böjtölés is egyébként. Nagyon kétségbe voltam esve, hogy ezt hogyan tudom korlátozni, hogyan tudok hosszú távon úgy élni, hogy ez fenntartható legyen, amit csinálok. Hiszen legalább akkor délelőtt nem kellene azon gondolkodnom, hogy mit tegyek, mert nem kell ennem. Tehát innen indult ez az egész. Sokszor előfordult, hogy bementem a boltba, és végül nem vettem semmit, ez is ilyen tevékenység, amikor éhes vagy, de egyszerűen semmi se elég jó, egészséges. Talán valami innivalót vettem, amin elnyomogtam, és nagyon elkeseredtem, és saját magamtól rosszul voltam, hogy ezt nem hiszem el, hogy én nem ehetek semmit, ezt gondoltam, hogy én nem ehetek semmit, mert semmi sem elég jó, vagy elég kevés kalória, de mégis laktató. Egyébként nagyon sokat ittam tényleg. Nem volt kedvem venni semmit, mert mindenben a rosszat láttam, pedig mindent szerettem volna megkóstolni, de tényleg annyi mindent kihagytam így. Tehetetlenül sóhajtozva mentem az utcán egész ebédszünetben, igazából ugyanúgy sorozatot néztem a gépnél, vagy pedig
olvastam, semmi extra. Volt, hogy egy kis adag levest ettem, egy szelet kenyérrel, és ennyi volt az ebéd. Úgyhogy ha előbb jött az ebédidő, akkor meg sose ettem a többiekkel, egyszer se fél év alatt a munkahelyemen, az előtti munkahelyemen pedig még az elején ettem a többiekkel, aztán fokozatosan ez megszűnt. Sose akartam, hogy bárki is elkísérjen enni. Minden találkozásunkon attól féltem, mit fogok majd enni, hogyha találkoztunk a barátainkkal, hogyan fogok koncentrálni másokra. Manapság is kevéssé szeretek egyébként másokkal lenni, titkon, nem tudom ezt megfogalmazni, még mindig bennem van egy ilyen szorongás, hát hogy miért, de ezt próbálom fokozatosan leépíteni, és szabadabb lenni, de egyszerűen valami nem szeretem a zsúfolt konyhákat egyébként, de mondjuk lehet, hogy ez nem az étkezési zavar miatt van, hanem ugye amblok másra szereti, de mindegy. Filmnézés közben is folyton az járt a fejemben, hogy mit tegyek, vagy popcornt, vagy chipset, vagy édességet, és amúgy folyamatosan ettem, de én nagyon lassan, mondjuk popcorn nem, de mondjuk fagyit, ilyen, amíg olvadt, úgyhogy mindig visszamentem a hűtőhöz, vagy mindig visszamentem a kajákhoz, és ilyen apróságokért. Mit ígyak, hogyha már túl sokat ettem, idézőjelben, így alig tudtam koncentrálni bármire, nem voltam sokszor éhes se, de folyamatosan ettem volna. Tényleg ez a mentális éhség, hogy folyamatosan a kaja van a fejedben, mert amit eszel, az nem elég, amit fizikailag beviszel a szervezetedbe. Hiszen folyamatosan futottam, órákat naponta, tudatosan tartottam pár szabadnapot persze, azokon a napokon még rosszul is éreztem magam, hiszen nem futottam, és már alig vártam a következő napot, hogy végre fussak, de itt nem tudom, hogy a futás szeretete volt az erősebb, vagy a fogyás, vagy a fogyni vágyás. Vettem egy csomó mindent, ilyen is volt, aztán nem ettem meg hónapokig az egészet. Azon gondolkodtam, hogy mikor lesz a megfelelő alkalom, de sose jött el ez. Valami nagy edzés előtt, vagy nagy edzés után, de hát akkor meg már megint le kell dolgoznom, ez járt fejemben. Akkor úgyse érdemlem meg, utána is le kellene dolgoznom, szóval gyűjtögetés, ez is benne volt a mentális éhség kategóriájába. De miért van csak mentális éhsége valakinek eleinte, aki megpróbál kigyógyulni az evészavarból, miért olyan nehéz kigyógyulni elkezdeni? Mert a mentális éhség könnyebb az alultáplált agynak, mint mondjuk a fizikai éhség, mert az plusz energiafogyasztás. Miért pazarolnál a testünk az energiát olyasmire, ami úgyse fog bekövetkezni? Hiszen az agyunkat már átprogramoztuk. Az agyunk tudja, hogy úgy is éhezni fogunk, úgyse kapunk elég kaját, akkor meg minek korogjon a gyomrunk? Minek küldjek oda bármilyen üzenetet, hogyha egyébként meg semmi értelme? Én úgy képzelem, hogy az agy kb. Így megszűnik jeleket küldeni tényleg így a gyomornak, a korgás pedig akkor van, amikor ugye nincs mit megemészteni, a gyomor működése lassul, ilyenkor szűkülhet össze, és ezért nem érezhetsz éhséget. Nyilván úgyse hallgatsz a gyomrodra, akkor meg minek vesztegesse az energiát. Ezért fontos eleinte nagyon figyelni, és engedni a mentális éhségnek. Például, hogyha először bemegyek a boltba, én ezt sokszor csináltam, és veszek, mit tudom én, egy ilyen kis tortillát, ami tele volt zöldséggel, meg egészséges volt, meg tök jó dolgok voltak benne, de amikor megláttam, már hirtelen nem is akartam megvenni. Mert felerősödött az étkezési zavar. Ez úgy fejben van, hogy éhes vagy, tudatosan kell figyelned, átformálnod az agyadat, az agyad működését. Ezt Tabitha Ferrer úgy magyarázza el, hogy ez olyan, mintha paraszt lennél valaki beszél hozzád, tehát az agyad ugye próbálja így, enned kéne valamit, de te nem reagálsz, és azt mondod neki, hogy ez nem is úgy van, nem is vagyok éhes. Nem is korog a gyomrom, akkor meg minek gondolkozok folyamatosan az ételeken. Meg alig eszek, most csökkent ugye a bevitelem, most már meg kellett volna szokni, hogy nem eszik, nem? És ez nagyon szomorú. És tulajdonképpen ezt csak evéssel lehet meggyógyítani, ez az egy, amit lehet tenned. Tabitha úgy is mondja, hogy olyan, mint egy oázis a sivatagban, mert hogy ugye a szomjanhalás szélén, ha nem jutsz vízhez, utána pedig elérsz egy oázishoz, előtte végig az víz járt a fejedben, hogy az mennyire fantasztikus dolog, és hogy fogod túlélni ezt az egészet. És olyan, mint a WC-re kellene menned, akkor se tudsz másra koncentrálni, csak arra, hogy WC-re kell menned. És ilyenkor jössz el, hogy mennyire fontos dolog is ez a WC, vagy éppen a víz. Viszont utána, hogyha hozzászoksz, mondjuk otthon vagy éppen egész nap, vagy hogyha bárhol elérhető közelségben van víz, vagy mosdó, akkor már elveszíti úgymond az értékét.
És így van az étellel is egyébként. Hogyha hozzájutatod a szervezeted az ételhez, akkor utána hozzászokik, és megnyugszik, és már nem lesz akkora hatalma, mint egyébként az éhezéses időszakodban, amit saját magadnak csináltál, ugye. Az agyad folyamatosan emlékeztet rá, ugye, a mentális éhséggel, hogy enned kell, hogy szükséged van a táplálékra, és nem egy levesre, vagy egy energiaitalra, vagy egy 0%-os zsírtartalmú joghurtra. Mert a tested nem élhet ezeken. Nem fogja ezt így hosszú távon bírni. És te se gondolhatod azt, hogy így akarod leélni az életedet. Nálam már az egészség se számított, mint most így ki is derült, csak bírjam ki kaja nélkül. Hogyha az evészavarodnak nem adod meg, amit akar, vagyis hogy ne egyél, akkor így bemutatsz neki, és minél többször bemutatsz neki, annál inkább majd lekopik. Ez tapasztalat. Ez rohadt nehéz egyébként. Voltak ilyen kedvenc ételeim, és azokat csak azért se vettem meg, mert azt maximum egy nagy edzés után ehettem volna, például a halva. Volt egy étteremben, lehetett édesiként venni, és kifordultam, vagy nem ettem egyáltalán. Hogyha leves volt, akkor például a krumplilevest azt pedig nem értékeltem, mert az meg nem volt tökéletes leves, mert én annyira nem szeretem a krumplilevest. Tehát ezek így mutatják, hogy mennyire erős hatalmat gyakorolt felettem az étel, és ezek is átalakulnak, ahogy fokozatosan már hozzászoktatod magad az különböző ételekhez. Ha nem teszel eleget az éhségednek, folytatódik folyamatosan ez a mentális éhség, és visszatér. Ha eleget teszel, pedig eltűnik, tehát ez a lényeg. És ez valószínűleg hetek munkája lesz, de megéri, mert már nálam is ez van. El fog tűnni, másra is fog majd időd jutni. Ez amúgy ijesztő, mint ahogy már talán mondtam, hogy nem csak az éhséggel, a futással vagy a mozgással kell majd foglalkozzál, de nem is szeretnél csak ezzel foglalkozni. Ezért van egyébként gyakran, hogy azok, akik étkezési zavarral küzdenek, étkezéssel, dietetikával, mozgással, edzéssel kezdenek el foglalkozni, hiszen erről tudnak a legtöbbet. Rájössz majd, hogy nem csak ebből áll az élet, most már automatikusan reagálok a mentális éhségemre. A másik téma, ami ezzel nehéz összeegyeztetni, az ugye az elfogadása a súlynövekedésnek, de erről is ugye beszélek. Nehéz volt elfogadni ezeket a felkúszó kilókat, de tudtam, hogy nem bírom tovább ezt a mentális megterhelést, hogy ez már bekattantam. Nem tudtam hosszú időt megmaradni egy nyugtomban, egy helyben, mert már a sorozatok is, meg a videók is az evéssel kapcsolódtak össze. Mert én csak akkor ettem otthon nyugodtan, amikor sorozatot néztem, csak egy ide folytatott sorozat, elfogyott a kaja, és ilyenkor kezdtem el pánikolni, mert folyamatosan ettem volna. Na, ennyi. Ma már nem reflektálok arra vissza túl sokat, hogy mit ettem, vagy nem gondolok arra, hogy mit fogok. Nem félek, ha nincs kéznél kaja, veszek valamit, persze, ha éhes vagyok, akkor azonnal veszek, nem fogom elnyomni az éhséget. Kivéve, hogyha éppen annyira nem tartom úgy fontosnak, éppen akkor, hogy azonnal egyek, mert tudom, hogy majd fogok enni, és megnyugtatom az agyamat, hogy minden rendben lesz. Megeszem, jól lakok, és élek tovább. És tehát a gyógyulás célja, hogy eleget teszel a mentális éhségednek, eszel mindig, akkor is, hogyha már ettél, és már úgy érzed, hogy fizikai tele vagy, de még megennél egy csokit, akkor azt megeszed. És akkor utána már nem fog érdekelni azt, hogy mondjuk megegyél még egy tábla csokit, meg még egy tábla csokit. Addig eszed a csokit, ameddig úgy érzed, hogy már nem kívánsz többet, és ez fokozatosan csökkenni fog. Nálam, ez teljesen így volt. Ha meggyógyulsz, és elő fog jönni tehát ez a mentális éhség, ilyen az például, hogyha valakinél meglátsz egy sütit, vagy valakinél meglátsz egy chipset, és akkor hirtelen te is ennél. Annó nálam ez folyamatosan ott volt, most meg nem is érdekel a chips, mert egyébként nem is szeretem annyira. Nem fogsz rágódni, recepteket írni, videókat nézni, csak a kajáról mit teszel, meg mit tettem ma, videókat nézni folyamatosan, kajás képeket, maximum azért, hogy kis ötletet szerez, hogy mit főzzél, hogyha olyanod van. Nem fogod elterelni a figyelmet sikertelenül, mert nem érted majd ennek a szükségét, nem fog érdekelni. Ösztönös lesz, természetes lesz, hogy hallgatsz a testedre, és eszel, amikor éhes vagy, és amikor ettél, akkor már nem ezzel foglalkozol. Szóval az nagyon jó lesz. Tényleg lehet, hogy hónapok munkája, ez mindenkinél más, attól függ, mennyire adod át magad ennek az egésznek. Még ha most nem is hiszed el, akkor is sikerülni fog.
nem te leszel az, akinek nem fog sikerülni, hogy a te történeted más, hogy te meg tudod csinálni úgy, hogy korlátozod magad és vékony maradsz, de hogyha annyira küzdesz, annyira szorongasz már, akkor ez nem a te természetes testsúlyod, és ezért hallgatnod kell a mentális éhségre. Remélem azért viszonylag összeszedett volt ez a gondolatmenet, ugye bemutattam, hogy milyen magatartásaim voltak, hogy milyen módon mutatkozott meg nálam a mentális éhség, ugye gyűjtögetés, vagy receptek, vagy bementem a boltba, nem vettem semmit, a mozgás is erre vonatkozott. Hogyha bármi hasonló dolgot észreveszel, akkor az azt jelenti, hogy éhes vagy, és enned kell. Mert hogyha nem vagy éhes, akkor miért nézel kajáról videót? Azért talán, hogy tényleg csak ezt tudom elképzelni, hogy receptet gyűjtsél bármikorra majd a jövőre, majd mit főzzél. De egyébként meg, hogyha éhes vagy, akkor egyáltalán. Na, igen, ennyi. Sziasztok!